Köszöntjük! Ön a baon.hu podcastját hallgatja. És itt van velünk a stúdióban Lakatos Pál Sándor, Munkácsi díjas szobrászművész. Jó napot kívánok, üdvözlöm! Jó napot kívánok! És a beszélgetésünk apropóját az adta, hogy nem sokára a Kecskeméti könyvtár előtt egy szobor lesz elhelyezve, amelyet ön készít. Erről is beszélgetni fogunk, de szeretnénk megismerni önt, az ön pályafutását. Jó sok mindenről van itt beszélgetni, hiszen egy jó hosszú pályafutásról van szó, hála Istennek, úgyhogy én bele is csapnék a lecsóba olyan szempontból, hogy visszaugornék a kezdetekre, tehát hosszú-hosszú évekkel ezelőttre, hogy a szobrászat az mikor is és hogyan is lépett be, úgymond, az ön életébe. Már ott a középiskolai, vagy akár hamarabb is a művészetek ilyen ága is érdekelte? Kezdhetném ott, hogy a lecsóval egy időben. Én abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy nagyon fiatalon eldöntöttem, hogy mivel akarok foglalkozni, és mivel szeretnék foglalkozni. Ez valamikor 5-es, 6-os koromban történt, egy nyári vakáció meghozta nekem ezt a választ egy szorongató kérdésre. Mi mindenkiben felmerül, mindenki keresi a helyét a világban, és természetesen azelőtt is rajzolgattam, festettem, mint mindenki. De hát az én életrajzom, mint nagyon sok szobrászi, úgy is kezdődhetne, hogy előbb festő, aztán szobrász akart lenni. És ez így is van rendjén. Fordítva nem tudok. Fordítva nem szokott lenni. És a festő mennyi ideig akart lenni? Vagy inkább szobrász? Nem, hát az úgy még nem is fogalmazódott be, meg bennem, de a rajzolás, a rajzolgatás, a festés, bütykölés, faricskálás, ez része volt a mindennapjaimnak egészen kisgyerekkorom óta. De amikor ez, hát mint egy ilyen megvilágosodás, úgy jött nálam ez a, hogy a szobrászat az én területem, azt akarom én csinálni, és ez nem is változott itt az évtizedek során. Volt egy kis kilengésem, de szóval az is egy, talán egy későbbi kérdésre lehetne válasz. Akár erről is beszélhetünk hamarosan, de előtte még érdekelne az, hogy mi történt azon a nyáron, amikor eldöntött, hogy szobrász szeretne lenni. Ugye említett, hogy 5-es, 6-os korában volt egy nyári vakáció. El kell mondanom feltétlenül, hogy egy olyan általános iskolába jártam, Szatmárnémetiben, ahol volt egy kiváló rajztanár, és mindig vannak, mindenkinek az életében vannak ilyen nagy találkozások. Ez a rajztanár, ez Muhi Sándor, aki fiatal tanárként került akkor oda, és olyan hihetetlen rajzórákat tartott, hogy nem csak én, az osztály többi tagja is a képzőművészetek felé orientálódott, vagy érdeklődött. Nem vált belőlük képzőművész, nem erről van szó, de mindenki nyitott volt erre. És felfigyelt a rajzaimra. És úgy hétről hétre mutattam neki munkákat, folyamatosan dolgoztam, és ez ilyen gyakorlattá vált tulajdonképpen, hogy én hétről hétre a hónap alatt teli mappával megyek a rajzórákra. És kiszúrta az én rajzaimat, és feltűnt neki, hogy egy szobrász szemléletről van szó. És hogyha most megkérdezi, hogy mi a különbség egy szobrász rajza és egy festő rajza között, akkor órákat tudnék mesélni róla. De a lényeget tekintve az, hogy a szobrász megpróbál úgy, nem jó szó ábrázolni, hogy az a tárgy vagy figura az lejöjjön a papírról. A valóság teljes illúziójára törekszik, és nem elégszik meg a két dimenzióval. És ezt egy darabig lehet művelni rajzban, de aztán ki kell lépni igazából a térbe. És akkor ez úgy tűnik, hogy ez meg is történt. És akkor hamar. Igen, hát ezek ő annak idején azt javasolta, hogy menjek el a népművészeti iskolába. Ez a népművészeti iskola, ez nem volt a népművészettel foglalkozó iskola volt. Egy olyan szabad iskola működött Szatmáron,
párhuzamosan a képzőművészeti szakközépiskolával, és nagyjából ugyanazok a tanárok tanítottak ott, ahova beiratkozhatott életkortól függetlenül gyakorlatilag bárki, így az én ottani osztálytársaim, azok velem egykorúak is voltak közöttük, de voltak 40-45 éves emberek is. Ez egy szobrászakkör volt, és ott már agyag is volt. És mintázni is lehetett, varicskálni is lehetett, és mindenféle jó dolgot lehetett művelni, aminek már majdnem köze volt a szobrászathoz. És ezután Kolozsvárra is került. Igaz? Hát Kolozsvár az egy jóval később, és ez egy hosszabb história. Ezért mondtam, hogy azt a kilengést, amiről az elején beszéltem, hogy pályamódosításot... Akkor erről beszéljünk is, hogy ez mit, igen, mit is beszélni, jelent. Mert ez, de ezek a népművészetiben eltöltött évek, ezek nagyon fontosak, nagyon jó volt oda járni, mert... Én megkaptam ennek a műteremnek a kulcsát, úgyhogy nyári szünetben is, és téli szünetben is én bármikor bemehettem. Ez egy csodálatos adomány volt, mert nekem 14 éves koromban műtermem volt, ha úgy tetszik. És én ezt megpróbáltam kihasználni. Miközben egy kiváló, volt nekünk erre egy kiváló szakközépiskolánk, a Szatmári Magyar Liceum, a Kölcsei Gimnázium, ahova jártam, és ráadásul matekes voltam, a bátyáimhoz hasonlóan. Egy ilyen inercia révén nálunk mindenki matematikával foglalkozott, két bátyám, egyik építész, másik villamosmérnök. Hát én is a családi kerekasztalnál mateket gyúrtam, meg fizikát. Nem is kis sikerrel, de nem ez volt az én területem. Ezt én pontosan tudtam már akkor. Igen ám, de egyre több matek óránk volt, és egyre több fizika óránk volt, és egyre több időt kellett tölteni. Szóval nem volt igazán időm már a rajzolásra és a mintázásra. Ehhez az kellett volna, hogy átigazoljak a képzőművészeti szakközépiskolába. Erre két lehetőség is volt, 8. után felvételivel, és később 10. után is volt egy ilyen lehetőség. Én a 8. utáni felvételit azt hát arra nem mentem, azt nem felvételiztem. Meg volt az oka. Az volt az oka, hogy ez a szakközépiskola, bár jó részt magyar gyerekek jártak oda természetesen, és az akkori Szatmár majd 70%-a magyar volt, de román tannyelvű volt. És minden románul folyt, úgyhogy ezt akkor úgy éreztem, hogy ez túl nehéz lenne nekem ez a váltás, mert hogy minden tantárgy nem egy egyszerű, és akkor úgy gondoltam, hogy jobb az nekem, hogyha magánúton folytatom én ezeket a titkos tevékenységemet, a rajzolást és mintázást. De aztán egyszer csak eljött az idő, a 10. osztály, amikor úgy gondoltam, hogy most már nagyon jó lenne, hogyha én oda tartoznék, ahova tartozom, és felvételiztem a képzőművészeti szakközépiskolába. Itt elmondanám azt, hogy ez egy olyan osztály volt, ahova a későbbi osztálytársaim már elsőtől abban az iskolában jártak, tehát általános, és később a szakközépiskola része. Igen ám, de 10. után volt egy szűrő. És 10. után ebből a 28 fős osztályból maradt csak 10. És én akkor felvételiztem oda, hogy most én abban a 10-ben szeretnék tartozni. És elmentem, először érdeklődtem, elvittem a rajzaimat, néhai Szejke Vilmostanár úrnak meg őrral beszéltem erről, és azt mondta, hát miért akarsz te idejönni? Hát itt az osztály felét ki fogják rúgni 10. után. Hát, és miért gondolod, hogy téged ide fölvesznek? Hát mondtam, szeretném be természetesen, de meg hogy jó helyen vagy ott, ahol vagyok, a Szatmári Magyar Liceum nagyon jó iskola. Én is tudtam, hogy jó helyen vagyok, de mégiscsak szerettem volna többet foglalkozni ezzel.
És aztán a végén megkértem, hogy hát azért, hogyha megnézni a rajzaimat, akkor azt azért megköszönöm sörülni. És kiraktam a rajzaimat, és akkor azt mondta, hogy tudod, mindjárt felvételizni. Hát így történt ez az én felvételim. Fel is vettek természetesen, sőt azt kell mondjam, hogy ebből az osztályból egyetlen ember vagyok, aki képzőművészeti vonalon tevékenykedik, vagy vitte tovább. Bár volt néhány kiváló osztálytársam, volt egy besztercei srác, kiváló rajzoló volt, és nem sok hozzáfogható rajzolót láttam a világon, láttam épp eleget. Nagyon jó barátságba keveredtünk, de sajnos ő sem folytatta. Hát ezek voltak a liceum évek, a középiskolás évek, és én párhuzamosan dolgoztam, tettem a dolgomat. És hát persze tudatosan készültünk a felvételire. Most erről azt kell tudni, egyáltalán nem úgy volt az akkoriban, 40 évvel ezelőtt, mint mostanában. Hát volt három lehetőség, illetve kettő. Az egyik az Bukarest, másik pedig Kolozsvár. Kolozsvár az, hát egyrészt közelsége, meg a Kolozsvár az nyilván ez vonzott. Volt egy nagyon érdekes és nagyon kicsit ilyen németes szemlélete, erről is majd beszélek, hogy később, de előbb elmondom, hogy miért volt ez annyira izgalmas, ez a felvételi. Ez mindenkinek nagyon izgalmas volt, mert hát Magyarországhoz hasonlóan ott is rendkívül kevés hely volt, a 4-5 hely volt egy szakra, és oda bekerülni, hát az ilyen Don Quixote harc volt. És voltak barátaim, akik 3-szor, 4-szer, 5-szer, sőt 10-szer is felvételiztek, és nem kerültek be. És titokban azt gondoltam, hogy hát igen, ez velük megtörténhetett, ez velem nem fog megtörténni. Főleg, hogy országos rajzversenyen díjat nyertem, meg minden. Szóval meg volt minden esélyem arra, hogy én oda bekerüljek. De hát a dolgok nem így működnek. Tényleg ott 120 ember tolongott, és volt közöttük olyan a felvételin, aki már 3-szor, 4-szer rutinosan már kiállító művész volt, vagy szóval ezekkel versenyezni, az öngyilkossággal majdnem azonos história volt. Ráadásul kitalált Kolozsváron, még azt is kitalálták, dolgokat nehezítendő, hogy nem csináltak minden évben felvételit. És én kifogtam egy ilyen periódust, ami azóta megszűnt szerencsére, hogy 4 évente vettek föl 4-et. Nem, most azt hiszem, hogy kellőképpen árnyaltam a lehetőségeket. Szóval oda bekerülni az hát nem is tudom. Én még most 64 évesen is néha fölriadok álmomból, és felvételizek. Hát később akkor sem kerül bejutni. Aztán az egyetemi évek. Hát az egyetemi évek azok és a liceumi, művészeti liceumi évek az semmihez se hasonlító nagyszerű évek voltak. Még a képzőművészeti iskola, az visszatérnék egy kicsit, mert egy másik nagy szerelmem a zene, és ehhez kapcsolódik. Hogy ott ezek a, mint mondtam, 10. után volt egy szűrő, és lett a 28 fős osztályból 10 fős, és ugyanezt megcsinálták a zenészekkel is, és akkor ebből a két fennmaradó fél osztályból csináltak egy osztályt, és ez olyan volt, mint a krém. És nagyszerű volt oda bemenni, mert amikor belépett az ember az épületben, már hallotta valahonnan a nagy zenekart, vagy valamelyik osztálytársa klimpírozott. Szóval egy olyan hangulat volt, ami semmihez se hasonlítható. Hát ez volt a középiskola, és az egyetemi évek azok már, hát az már egy tudatos készülődés volt. Én, mivel később kerültem be, lévén, hogy volt 4 év hiátus, és akkor itt mondanám el, hogy akkor fordult meg a fejemben, hogy hát egy igencsak közel álló területen, ami szintén szobrászat, csak nagyban, építészet felé, műépítészet felé kellene nekem
irányodni, jóval egyszerűbb volt a bekerülni és elvégezni is, ráadásul tényleg nem esett távol attól, amit csinálni akartam, és ez úgy két hétig ez motoszkált is a fejembe, de aztán két hét után egyszer csak azon kaptam magam, hogy megint rajzolok a újság szélére az asztalon, és terveim vannak, és akkor gondoltam, hogy nem, hát ezt nekem végig kell csinálnom. Tehát ez volt a Varga betű, ami majdnem eltérített, de hát én akkor sem úgy gondoltam, hogy ez teljesen eltérítene a pályától. Azért, ha belegondolunk, a legjobb szobrászok azok nagyon jó építészek voltak, vagy fordítva, hogy csak a reneszánszra gondolunk, hogy tudom én Brunelleschire vagy. Ha megengedi, ugornék egy kicsit az időben olyan szempontból, hogy ezután jött Kecskemét, ami egy nagy váltásnak tűnik. Hogy került ide a Hírösvárosba? Nem azért, mert olyan híres volt, mert azt sem tudtam Kecskemétről, hogy mi van itt. De volt itt valaki, a feleségem, és hát a házasság révén kerültem én Kecskemétre. De még egy picit visszakanyarodnék az egyetemi évekre, mert ez fontos, nekem legalábbis nagyon fontos, hogy ezt a 5 évet én évfolyam elsőként végeztem, amit nem szégyelek, és két országos díjat is nyertem, első díjat nyertem a bukaresti országos kisplasztika kiállításon. És ez egy nagyon nagy dolog volt, mert ez egy kétszer akkora országról beszélünk, és ahol a szobrászat köztudomásulag magas szinteket mutat. Úgyhogy, és még ráadásul az is volt, hogy én utolsó éven már az egyetemen dolgoztam. Ha úgy tetszik, akkor technológiákat tanítottunk egymásnak, és ebben Kolozsi Tibor barátom valaki azóta is ott tanít. Szóval ez akkor megfordult a fejükben, és a fejemben is, a fejünkben is, ezt úgy tudtuk, hogy akkor mi ott is maradunk, és Kolozsi Tibor ezt csinálja, és nagyszerűen, és nagyon örülök neki. Én pedig az én életem másképp alakult, és feleségem kecskeméti, és akkor úgy döntöttünk, hogy én vagyok az, aki könnyebben mozdul, mert pályakezdőként ez egyszerűbb, mint ő már azt hiszem, hogy 4 éve tanított az egészségügyi iskolában, és azóta is ott tanít 40 éve. Úgy gondoltam, hogy én vagyok az, aki könnyebben mozdul, ráadásul akkor már túl voltunk a nagy változásokon, és ilyen rettenetes hurrá hangulat volt, és mindenki azt gondolta, hogy az Európa Unió az olyan közel van, hogy csak kinyújtjuk a kezünket, és a határok átjárhatók lesznek, és minden visszaáll a régi rendbe, és akkor ez egy nem lesz nagy különbség, hogy Kolozsvára megy az ember, hogy Kecskemétre, vagy Budapestre, vagy Temesvárra, vagy mit tudom én hol. Hát aztán 20 évet kellett várni arra, hogy egyszerűen és könnyedén átjárható legyen a határ. És akkor így került Kecskemétre, mondhatjuk. Érdeklődnék egy kicsit a szobrászata iránt, tehát hogy erről is egy pár gondolatot beszéljünk. Ugye bronzal dolgozik, igen. Jól tudom? Milyen stílusban, vagy milyen stílusegyek, motivumok mentén, hogyan dolgozik, mit lehet erről tudni? Hát igen, rádióban beszélni szobrászatról, az nem is olyan egyszerű, mert ahhoz azért látni is kéne valamit, ne adj Isten, ráadásul még tapintani is, mert nézetem szerint a szobrászat az nem csak a látás és látványművészete, hanem a tapintás is, és én e szerint élek és dolgozom. Csak egy pillanatra visszakanyarodnék az egyetemi évekre, mert ez meghatározó, hogy az ember hova indul és milyen irányba indul. Mint mondtam, a Kolozsvári Egyetemen egy ilyen figurális tradíció uralkodott, egy nagyon szigorú szerkesztett és nagyon racionális, majdnem mondhatnám azt, hogy elvárták az emberektől, hogy legalább egyik lábukkal a földön járjanak. Ami azt jelenti, hogy a szakmai alapokat azt nagyon-nagyon alaposan elvárták és megtanultuk. Tehát nem egy ilyen ősköd, mint amit gondolnak általában az emberek a művészetről, hanem igen, szóval
meg kellett ott tanulni rajzolni. Hogy is mondjam, még akkor is, hogyha az ember később nem egy ilyen figurális világban tevékenykedik, akkor is az egymástól is elvártuk. Csinálhatott bárki bármit, nagyszerű dolgokat, és azért, ha nem tudott rajzolni, akkor úgy legyintettünk egyet, és azt mondtuk, hogy jó van. Na hát ez volt az, ami a kolozsvári figuralitáson alapuló szemlélet, ami meghatározó, és ez nagyon jó, hogy ez ebben nekem részem volt, hisz ha belegondol a szobrászat évezredeken és a képzőművészetek évezredeken keresztül a figuralitás körül mozogtak. A figuralitást azt nem lehet kikerülni. Az egy olyan iskola, ami megtanítja az embert látni, megtanítja arányokra, megtanítja formákra, és egy olyan kontroll, ami ellenőrizhető is. És hát olyan, mint az ABC, meg olyan, mint a zongorának a billentyűi. Szóval hát ezt átugrani, ezt nem lehet. Aki azt mondja, az nem tudja, hogy mit beszél szerintem. Sokan mondják például, ezt nem kell tudni rajzolni, meg el kell felejteni, amit tanult az ember. Ez nézettem szerint ez egy nagy marhaság, ilyet csak az mond, aki ez nem adatott meg. Soha senkitől nem hallottam, aki tud rajzolni, azt mondja, hogy nem kell tudni rajzolni. Csak olyantól, aki nem tud. Ez miért olyan fontos? Mert az ember kialakul, kifejlődik egy arányérzék, formaérzék, térlátás, és ez beépül a dolgokba. Utána ilyen értelme valóban el lehet felejteni, mert úgyis beépült. Tehát csinálhatok én bármit, csinálhatok absztraktot, csinálhatok. Ez az arányérzék, ez az arány rendszer, ez akarva akaratlanul belopta magát, belopja magát az ember szobraiba. És akkor talán ettől lesznek egy kicsit emberléptékűek, hogy antropomorfélegűek. Akkor is, hogyha nem figurálisat csinál. Ráadásul én nagyon szívesen emlékszem vissza Kós Andrásra, aki nekem nem volt tanárom, az előttünk lévő járó generációnak volt tanára, tehát az egyetemi évek alatt úgy tekintett ránk, mint nagyapjuk, mint a nagyapánk. Időnként eljött, megnézte, hogy mit csináltunk a diplomavédésre, és akkor megkérdezte tőle, hogy mit akarsz csinálni, mikor végzel. És akkor mondtam olyan ifjú titánként, hogy természetesen szobrokat is. És azt mondta, hogy jó, de tanítani kell. Na most ez nagyon, hogy mondjam, szóval ilyen, hogy is hangzik, egy kicsit nyálasan hangzik, de egyébként tényleg igaza van. Ráadásul én pont ezt csináltam, amit ő mondott, nem azért, mert ő mondta, hanem mert ugye az egész családunk, és nálunk 17 évig volt egyetemista a családban, tehát az iskolához nekünk egy ilyen különleges közünk van, nekem is ilyen formán, és nekem természetes volt, mint Kecskemétre érkezvén, hogy tanítani kell. Hát, és Kecskeméten nem volt művészeti szakközépiskola, ezzel nagyon elcsodálkoztam, mert a zene városában, hát azért a képzőművészetekre is kéne gondolni, vagy kellett volna gondolni, talán. De ez nem volt. És nekem első gondom az volt, hogy hát miért hát kéne egy ilyet csinálni. De hát én nem voltam abban a helyzetben, hogy ebből bármit is tehetnék. De amikor meghirdett egy tanári állást, úgy mondjam, a művelődési házban, az akkori Fényes Adolf Reiss kört vezetését, és én jelentkeztem, és az összes kollégám azt mondta, hogy szobrászként rajzolni akarsz a gyerekekkel. És én ezt nem értettem, hogy miért mondják, mert mifelénk ez egy természetes dolog volt. Miért volt természetes? Azért, mert azzal, hogy az ember tanít, egyrészt frissen tartja a dolgait, másrészt ez valami, nem is egy nagy fizetéssel kecsegtető valami volt, de egy ilyen polgári létet biztosított. Nem kellett kompromisszumokat tenni a művészetében, az eladhatóság érdekében. És ezt nagyon sokan itt megtették, és sajnálatos módon megtették, hát ez az ő bajuk. Úgyhogy én inkább ezt választottam. És ennek a rajzkörnek csak hamar híre ment, akkoriban ez az helyettesítette tulajdonképpen a későbbi művészeti iskolát.
És amikor fölmerült a lehetőség annak, hogy Kecskeméten lehetne egy művészeti iskola, akkor a Tubak István, az akkor igazgató, engem kért fel arra, hogy gyakorlatilag a pedagógiai részét, meg az érdemi részét azt csináljam. És én azóta is ott tanítok, ennek már 30 éve. Úgyhogy nagyon örülök, hogy én ennek akkor részese lehettem, és többet magammal, a néhai Probstner Jánossal, Mikulás Ferenccel, akik nagyon sokat segítettek ebben, lévén, hogy ők már létrehoztak egy világhírű intézményt, sikerült összehozni egy művészeti szakközépiskolát, ami azóta is működik. Pár művét nyilván említette, hogy rádióban azért nehéz a szobrokról beszélni, de pár művét tudnál nekünk kvázi ábrázolni szavakkal, hogy melyekre a legbüszkébb, hogyan tudnál jellemezni ilyen szempontból az ön művészetét? Nem ér váratlanul a kérdés, és milyen jó lenne, ha erre most így ilyen frappánsan egy jó kis választ tudnék mondani, de én is keresem a választ. Évek óta keresem a választ. Tudja, az történik, és szoktam mondani diákjaimnak is, hogy az ember készíti a munkáit, készíti valamilyen belső indítatást, most nem akarok ebbe belemenni. Egyszer csak sorakoznak ott a polcon tervek, vagy gondolatok, ötletek, egyáltalán dokumentumok arról, hogy jól éreztem magam. Vagy fontos volt ez nekem. És akkor egyszer csak észreveszi az ember, hogy bár tematikailag annyira különböznek, vagy különbözhetnek is ezek a munkák, van bennük valami közös. Valami közös, pont az az arányérzék, amiről beszéltem, vagy formaérzék, vagy forma élmény inkább, ami az ember úgy magába hordoz. És akkor úgy gondolom, hogy akkor kézenfek, az az ő útja. Tehát azt, hogy tudatosan valaki, már pedig én most akkor ilyen meg olyan stílusban fogok dolgozni, ez egy marhaság, az csak egy utánérzés lehet, mert ő már olyat látott. És hogyha igazán felfedezni akar, akkor kísérletezni kell, akkor játszani kell. És akkor észre kell venni, hogy egyszer csak ez az út. Most én is természetesen figuralistaként indultam, mint mindenki, aki számít. Szóval figuralistaként, mint mondtam, ez az iskola, ez nagyon fontos volt. De ez már egészen kisgyerekkoromban egy nagy kérdés volt nekem, hogy ez az ábrázolás, vagy teremtés, vagy ez ennek a mesdjéje. Hát mit is tudunk, hogy általában a szobrászatról? Azt tudjuk a szobrászatról, a kortársról, az emberek azt tudják, hogy akkor időnként megjelenek városokba itt ott szobrok, és akkor ezek általában vagy valamilyen politikai eseményhez, vagy valami történelmi eseményhez, vagy valami ilyesmihez kapcsolódó dolgok. Nagyon ritkán lát az ember olyan szobrot, ami a szoborért magáért van. Márpedig én, amit egész életem során próbáltam, olyan fajta szobrászatot művelni, aminek saját formanyelve van. Saját szintaxisa, morfológiája és saját rendje. Olyan dolgokat próbáltam elmondani, nem jó szó, de elmondani a szobraimmal, amit nem lehet mással. Nem lehet zenével, nem lehet verssel, nem lehet festészettel. És irodalommal se lehet. Tehát az, hogy én most elmondok egy szobromat, na akkor mit csináltam? Hát semmit nem csináltam. Ez nem az a műfaj. Ezért szobrászat. És a szobrászatnak is az a része érdekelt, ami nem az alkalmazott része, mert díszítő szobrászatot, meg ilyesmiket látunk. Nem érdekelt soha az a része, sőt, kifejezetten taszított, amikor egy szobor azért készül, hogy egy dísztárgyá váljék valamilyen egy kandalló tetején. Kvázi népként. Ez tőlem olyan távol esik, mint Makó Jeruzsálemtől. Az elég messze van. És ez az eltávolodása a figuralitástól,
De ez nem is, nem jó szó, mert teljesen nem távolodik el az ember. Nagy örömmel készítettem például, mint tudom, 2-3 évvel ezelőtt a Nagykárolyi Magyar Színház elé egy másfeles életnagyságú figurális szobrot. Szóval tulajdonképpen mindegy, hogy mit csinál az ember, ha bele tudja csempészni azt a formavilágot, azt a formaélményt, amiről beszéltem. Képzelje el, hogy most mondok egy nagyon meredeket. Mondjuk Michelangelo szobrait. Elkezdi az ember ott értelmezni, meg dekódolni, és akkor elmondja, hogy ez mit csinál, mit tart a kezében, miért tart a kezében, és akkor azt gondolja az ember, hogy elkezdi érteni a szobrot. Nagyon távol van tőle. Nem érti azt a szobrot. El tudja mondani, hogy a cselekményt, vagy mi az a... De nem erről szól. Hogyha megnézzük, Michelangelo összes szobra Michelangelóról szól. És azt az érzést, életérzést fejezi ki. Erről szól. Az igazi tartalma ez. Teljesen mindegy, hogy tematikailag mivel foglalkozik. Úgyhogy mindegy az, hogy az ember gyakorlatilag figurális vagy nem figurális, a választ máshol ezek mögött kell keresni. És észrevettem azt, hogy részben a választott technológiának, és ez a választott technológia, ez a bronzöntés. Erről el kell mondanom néhány gondolatot. Az, hogy ennek nem nagy... Ez egy olyan ősrégi technológia, ez a viaszveszejtéses bronzöntés, amit már az egyiptomiak is használtak meg még előttük is, de ezt mindig elfelejtődött, és mindenkor újra és újra fedezte fel magának ezt a technológiát, meg apáról fiúra szállt. Hát ez jól elfelejtődött mifelénk. Úgyhogy György Albert barátommal, aki ebben nagymester, ebben is, sok mindenben, de ebben is, elkezdtünk mi ennek, annak idején Szatmár Németivel ezzel kísérletezni. Minden segítség nélkül, vagy forrás nélkül, hát nem voltak ezek leírva, ezek a technológiák. Elkezdtünk kísérletezni, és csináltunk óriási maraságokat, de nagyon nagy sikereket is elértünk azzal, hogy abban áll, hogy elkészül a szobor viaszból, ez egy kerámia héjjal beburkoljuk, kiégetjük, és eltűnik a viasz, és annak a helyére bármit, amit viaszból meg tudok csinálni, vagy anyagból, bronzba öntök. Méghozzá olyan pontossággal, hogy az új lenyomat is ott van. Hát ez a szobrászatnak egy fantasztikus lehetőség. Magyarországon sem volt ennek, ott itt is megszakadt. A régi mesterek kimentek, az újabbak még nem tudták. Györfi Sándor és Rétfalvi Sándor Pécset kísérletezett ezzel, és annak idején elmentek Amerigo Tóthoz Olaszországba, ő végigvitt ezeken a kiváló perugiai öntödéken őket, úgyhogy megpróbálták onnan ellesni a technológiát, és akkor ezzel elkezdtek foglalkozni. Mi nem tudtunk erről, mert hogy akkoriban még nem tudtunk átjárni Magyarországra, tehát az elképzelhetetlen volt, nem úgy volt, hogy útlevél 2 évente, stb. Úgyhogy ettől függetlenül mi ezt csináltuk. És miért mondom ezt el? Hogy ez a választott technológia, ez olyan azáltal, hogy bármit megcsinálhat az ember, mert a technológia megengedi, hát ezzel kinyílt a világ. Igen, de nehezebb is lett a világ, mert amikor bármit megcsinálhat az ember, akkor az egy nehézség. Mert azt meg kell gondolja, hogy mit csinál. Tehát ez abban áll, hogy egy héját képez az ember, és a belseje az üres, és nagyon sokszor készült rossz öntvény, és lyukas, és akkor rájöttem, hogy ez még izgalmasabb így. Mert ez a héj, és ez a lyuk, ez a hiátus, ez láttatni engedi a belsejét is. Tehát egyszerre látszik a szobor belseje és külseje. Kvázi olyan, mintha elfoglalna a térből, kivenne egy részt a térből. Nem kitölti a teret, hanem elfoglalja. És ez a mozzanat, ez nekem úgy tűnik, hogy veszőparipámmá vált. És nagyon fontos lett, hogy a teret
befoglalni, dokumentálni, kivenni egy darabot a térből, és birtokolni. És szeretni. Hát ez volt, valószínűleg ez magyarázza ezeket a belül üres és befoglaló formaként szereplő szobraimat. Az abstrakció irányába mentem el, a tárgyszobrokat készítettem először hiperrealista módon, bronzba öntöttem a cipőimet például, vagy ilyesmit. Igen, nem, de ennek olyan narratív vonzatai is lettek, hogy az emberek elkezdték ezt úgy tovább gondolni és magyarázni irodalmi szöveggel, hogy ez engem nagyon taszított, mert egyáltalán nem arra gondoltam. Tehát nem egy ilyen szavakkal leírható magyarázatot vagy kommentár hozzáfűzésére gondoltam én. Úgyhogy ettől aztán fokozatosan eltávolodtam, és az ilyen nagy befoglaló formákat készítettem. Na de hát ebben a szobrásznak sokkal nehezebb dolga van, mondjuk, mint egy festőnek, aki akár egy délután megfesti az élete nagy művét. A szobrász az ma is úgy kell gondolja, holnap is, és adott esetben egy hónap múlva is. Mert hogy van egy technológia, van egy gerince az egésznek, amire felfűzi, szóval egy kicsit mérnök is, és egy csomó minden végig kell gondolnia. És ez engem zavart, megmondom őszintén, hogy és zavar most is, hogy a technológiai folyamat az olyan hosszadalmas, hogy mondjam, adott esetben még erkölcsi kopást is szenved az a mű, mire létrejön. Éppen ezért, hogy ez ne így legyen, szóval, és ez egyébként fontos, hogy igen, hogy hosszú az átfutása, de azt az alla prima gondolatot, amit az ember csinál, vagy megfogalmazódott benne, vagy kialakult a munka közben, azt szeretném megőrizni a szobron. Ne legyen ez egy ilyen fáradt, programszerűen végigvitt valami, hanem ott legyen a nagy kompozíció, a nagy szerkezet, amit előre kigondol az ember, és jól átgondol, de ott legyen az improvizáció is. Ott legyen a frissesség, az, ami élményszerűvé teszi az egészet. Na most ez egy ilyen tudatos okoskodás, de az már nem tudatos, hogy munka közben az ember előjönnek olyan váratlan képződmények, ami főleg, hogy negatívba mintázok, és akkor csak a nagy kompozíciót tudom igazából, akkor látom, amikor meglátom a levonatát. Így az ember a nagy kompozícióval tisztában van rögtön az elején, de a hajszálpontos struktúrákat nem látja. És utána, amikor meglátja, akkor vagy megőrzi, vagy nem őrzi meg. Tehát ettől valamelyest spontánabb a dolog. Mert megpróbálom kontrasztba állít a nagy formát, a kicsi formát, a struktúrált felületet, a sima felülettel. Igen, ám a nagyot a kicsivel. De ahhoz, hogy ez a kontraszt kellően nagy legyen, ehhez méretekre van szükség. És a szobrászok álma nem véletlenül az, hogy monumentális szobra csináljanak. Mert akkor ez a lehetőség megvan. A nagy lehet nagyon nagy, a kicsi lehet nagyon kicsi, és a kettő kontrasztja az egy szélesebb skálán mozog. Mint hát készülnek 25-30 centis kis plasztikák, azzal az igényel, hogy ebből valami, egyszer valami lesz nagy méretben, de ott csak jelzésszerűen tudja ezeket a kontrasztokat igazából kijátszani. Úgyhogy nekem az összes, mondhatnám, összes eddigi plasztikám az, ha kisméretűek is, akkor is mindig valamilyen monumentális méretekre hajazó valami, és... És ilyen szempontból, és akkor beszélgetésünk zárásaként kérdezem, ezek a stílusjegyek, vagy amit most elmondott nekünk, hogy
például betölteni a teret. Ezek elfoglalni, jelen elfoglalni, birtokolni. Nem mindegy. Ezek, kitölteni, vagy elfoglalni. Igen. Ezek, vagy ez megjelenik abban az alkotásában is, amely kvázi a beszélgetésünk apropóját is adta, hogy a Kecskeméti Könyvtár előtt is megjelenik majd egy szobra hamarosan? Igen, abszolút. Mit lehet erről tudni? Megjelenik. Hát, mit is lehetne mondani erről a szoborról? Sok mindent lehetne, de remélem, hogy pár hét múlva elmondja magáról, amit szeretne. Ez egy régebben készült terv alapján indult, ez a plasztika. Évekig érlelgettem, és még most is érlelgettem, és valószínűleg, ha két év múlva újra csinálnám, valószínűleg másképp, kicsit másképp csinálnám. De ezek a stílusjegyek, hogy úgy mondjam, és formai megoldások, igen, ezen tetten érhetők. Egyrészt nem lehet megkerülni ezt a mondatot, hogy miről szól ez a szobor, hogy mit ábrázol, pedig nagyon-nagyon nem... Igen, ha ezt most öntette volna fel, akkor azt mondanám, hogy ez nem jó a kérdés, mert nem ezt ábrázolja, de van egy utalás ebben, ha nagyon akarjuk. Tulajdonképpen egy könyvre emlékeztető plasztikáról van szó. Embereket könyvre emlékezteti. Most már hajlok arra, hogy azt mondjam én is, hogy könyv, igen, lehet ez nyugodtan könyv is. De igazából egy tömb, amit ha ketté nyitunk, ketté hasítunk, ketté nyílik, és föltár valamit, amit még soha senki nem látott. De soha senki. Ráadásul ez a két formafél egymásba passzol. Úgy egész. Tehát, hogyha ezen a gondolaton elindul az ember, akkor nagyon messzire is eljuthat, meg nagyon mély rétegekbe is eljuthat, nem akarok ezzel foglalkozni különösebben. Tehát egyik a másiknak a kiegészítője, lenyomata, úgy, ahogy az ember a civilizációnkban nyomot hagy, és romok, és alaprajzok bukannak elő, és feltárások során a kultúránk rétegei tevődik egymásra, vagy meg tudja idézni a pecséthengerek világát a lenyomattal, az írásbeliségünk kezdeteit. Tehát ilyen formán valóban kapcsolatba hozható könyvvel asszociálhat erre az ember. Ráadásul a tér, ahova elhelyezzük, ez a könyvtár előtti tér, ez erősíti ezt a dolgot. De ami tervezés során, mondom, 20 évenél is régebbi az alapötlet, én akkor is ide gondoltam, anélkül, hogy ennek valami realitása lehetett volna, csak úgy én ott képzeltem el. Ez egy konkáv, egy ilyen nyitott forma, ami a tér felé nyitott, valahogy a budai kapu felül érkezőket fogadja, azt mondja, hogy gyertek ide, mert ez Kecskemét, és ez egy befogadó város, ez egy iskolaváros, ahol a kultúrát megbecsülik, ahol a irodalmiságunknak komoly nyomai vannak. Hát ez mondjuk lehetne az ideológiai alapja, de a teret próbált ott. Volt egy beszélgetés egyébként, ami emlék kösökkel, ott valaki felvetette, hogy ez a teret teljesen átértelmezi, és milyen nagyon jó lenne ezt a teret egy kicsit ott újra gondolni, mert talán a szobor kedvéért meg is érdemelni. Hát ez neki, nagyon örülök, hogy felvetette azt a gondolatot, hogy abból a térből egy valóban egy közösségi teret lehetne varázsolni. Azt a sok stílustalan limlomot, amit oda pakolgattak jobbra-balra, szépen el lehetne tüntetni. A növényeket kulturáltan kezelni, és abból egy valóban egy jó kis közösségi tér lehetne, egy találkozó hely, ahol a fiatalok találkozhatnak, és hol másod, mint a könyvtár előtt. Én remélem, hogy
ez megvalósul majd, és ezt a szobrot minél többen fogják megnézni majd pár hét múlva a Kecskeméti Könyvtár előtt. Mindenről, amiről beszélgettünk, az ebben a szoborban megtekinthető lesz, én azt gondolom, vagy gyakorlatban is megnézhetjük, hogy akkor hogyan is fest ez a szobor. Én nagyon szépen köszönöm, hogy ellátogatott ide hozzánk, és beszélgethettünk a munkásságáról. Köszönöm szépen. Lakatos Pál Sándor Munkácsi díjas szobrászművész volt tehát a vendégünk. Tartsanak velünk a folytatásban is, én viszont most búcsúzom. Vízi Zalánt hallották a Viszonthallásra.